Krisztián Andersen. Pöttön Panna. Volt egyszer egy asszony, aki hiába sóvárgott gyermek után, pedig beérte volna egy pirinyóval is. Végül elment egy öreg javasasszonyhoz, és azt mondta neki: Gyermeket szeretnék, ha akkorkát is, mint a kis ujjam fele. Adj tanácsot, mit évül legyek? Megmondom én. Felelte a javasasszony: Itt van ez az árpaszem! Nem közönséges árpaszem, ez nem olyan, ami a földeken terem, vagy amit a tyúkok elé szórnak. Ültesd el egy virág cserébe, és várd meg, mi lesz belőle! Áldjon meg az Isten! hálálkodott az asszony, és tizenkét ezüst pénzt adott a jó tanácsért a javas asszonynak. Azzal hazament, elültette az árpa szemet, s az nyomban ki is hajtott. Szemlátomást nőtt, s egy tulipán formájú pompás nagy virágot hozott. A virág szirmai szorosan csukva voltak, mintha még csak bimbó lett volna. De szép virág, gyönyörködött benne az asszony. Aztán megcsókolta a piros-sárga szírmokat. Alig, hogy érintette az ajkával, megpattant és felhasadt a bimbó. Most már látszott, hogy igazi tulipán, de a szírmai rejtekében, parányi zöld széken egy pöttömnyi leányka üldögélt. Olyan szép és kedves, hogy gyönyörűség volt ránézni. Akkorácska volt csak, mint a kis fele, s az asszony nyomban el is nevezte pöttönpannának. Egy szép, fényes dióhé lett pöttönpanna bölcsője, derékalja, kék ibolya szírom, rózsalevél a takarója. Ebben aludt éjszaka, nappal meg az asztalon játszadozott. Az anyja egy tányér vizet tett az asztalra, s a tányért virágokkal fonta körül. A tányér vízben tulipán szírom ringatózott, azon csónakázott pöttöm Két fehér lószőrszál volt az evezője. Azzal hajtotta a csónakját a tányér egyik szélétől a másikig. Öröm volt nézni. Énekelni is tudott pöttöm panna. Olyan lágyan, olyan szépen, hogy senki se hallott hozzáfoghatót. Egy éjszaka, amikor szép kis ágyában az igazak álmát aludta, egy fertelmes varangyos béka ugrott be az ablakon. Utálatos állat volt, kövér és nyírkos. Egyenesen az asztalra pottyant, ahol rózsalevél takarója alatt pöttönpanna aludt. – Ez volna még csak a fiamnak való feleség? – örült meg neki a béka. – Azzal – Fölkapta pöttönpannát dióhéj ágyacskájával együtt, és kiugrott vele az ablakon a kertbe. A kert alatt mocsaras partú széles patak folydogált. Itt a mocsárban lakott fiával a fertelmes béka. Rút volt a fia is, pedig az az anyjára ütött. Kvak, kvak, brekeke! Csak ennyi tudott mondani, amikor a dióhéj ágyban szendergő gyönyörű kis teremtést meglátta. a báj, mert felébreszted, intette az öreg varangy. Még elszökik tőlünk, hiszen olyan könnyű, mint a hattyú pihe. Majd ráültetjük egy széles vízi rózsalevérre, hadringatozzék a patakon. Olyan pöttöm és könnyű, hogy az a levél valóságos sziget lesz neki. És onnan meg se szökhet, amíg mi a mocsárban feldíszítjük a szobát, ahol majd laktok. A patak vizén egy sereg vízi rózsa nyílt. Széles leveleik rásimultak a víztükrére. Az öreg varangy azt a levelet választotta ki, amelyik a legmesszebbre nyúlott, s a legnagyobb volt. Ide úszott ki pannával, és bölcsőstül ráfektette a vízi rózsa levélre. Kora reggel kinyitotta a szemét a szegény kis pöttömpanna. Körülnézett, s amikor látta, hol van, keserves sírásra fakadt. A zöld levelet víz vette körül, s a cseppteremtés teremtés sehogy se tudott volna kijutni a partra. Az öreg varangy lázasan készülődött a mocsárban. Sás levelekkel, meg sárga vízililiomokkal díszítette föl a szobáját, hogy kis menye tetszését megnyerje. Aztán rút fiával együtt kiúszott a vízi levélhez, ahol Pöttönpanna ringatózott. Előbb a dióhéj ágyacskát akarták hazavinni, hogy a nászi teremben fölállítsák, mire panna a házukba érkezik. Az öreg béka mélyen meghajolt a vízben, és így szólt. Ez itt a fiam, akinek a felesége leszel. Pompásan éltek majd a mocsárban. Vak-vak, brekeke! a fia most se tudott okosabbat mondani. Azzal apjával együtt fölkapta a szép kis ágyat, és elúszott vele. Pöttönpanna meg ott maradt a levélen, és sírt keservesen. Nem akarta fertelmes békánál lakni, sem rút fiához feleségül menni. A patak mélyén úszkáló kis kishalak látták a két varangyot. Azt is hallották, amit mondtak s most kidugták a fejüket a vízből, látni akarták a béka fiú menyasszonyát. Nagyon megtetszett nekik a gyönyörű kis teremtés. Sajnálták, hogy a mocsárba akarják vinni a rút varangyok. Nem, ezt nem engedik. Összegyűltek a vízben a levél zöld szára körül, és apró fogaikkal elfűrészelték. Hajrá, röpült a levél a patak színén, vitte pöttönpannát olyan messzire, hogy a két varangy már nem érhetett a nyomába. Sok város meg falu mellett hajókázott el pöttönpanna a levélen. A bokrokon ringatózó madarak, amikor meglátták, azt fütyülték. Gyönyörű, gyönyörű, és a levél vitte, röpítette pöttön egyre messzebb, messzebb, az ország határán is túl. Egy szép kis fehér pillangó szegődött mellé, folyton körülötte csapongott, végül leszállt a levélre, mert pöttön panna nagyon megtetszett neki. Pöttön boldogan hajózott a levélen, megszabadult a fertelmes varangyoktól. Pompás volt az utazás, napsugarak táncoltak a vízen, s az úgy ragyogott, mint a sárga arany. Pöttönpanna leoldott a sejemövét, egyik végét a pillangóra kötötte, a másikat a levélhez erősítette. A levél most még sebesebben szállt a vizen, vitte kis utasait. Egy nagy cserebogár röpült el arra, s meglátta Pöttönpannát. Lábai közé ragadta, s már vitte is föl a fára, ahol lakott. A zöld levél tovább siklott a vizen, s röpült vele a pillangó is, mert a sejemőv odakötötte, s nem tudott szabadulni. Istenem, hogy megijedt a szegény kis pöttönpanna, amikor a cserebogár fölrepült vele a fára. De legjobban a fehér pillangó sorsa szomorította, akit oda a levélhez éhen pusztul, ha a sejemövet el nem tudja oldani. A cserebogár nem sokat törődött a pillangóval. Megterepedett Pöttömpannával a fal legnagyobbik levelén. Édes virágmézet adott neki enni, s azt mondta. Szép vagy, pedig cseppet sem hasonlítasz hozzánk, cserebogarakhoz. Később meglátogatták őket a fán lakó cserebogarak. Szemügyre vették pöttönpannát, a cserebogár kisasszonyok legyintettek a csápjaikkal, és azt mondták. Nyomorék szegényke, csak két lába van. Csápja meg egy sincs, ócsárolták mások. Fúj, és milyen vékony a dereka, olyan, mint egy ember. Ó, de fertelmes csúnya, mondták meg a véleményüket a cserebogár hölgyek. Pedig pöttöm gyönyörű kis teremtés volt, Azért tetszett meg a cserebogárnak is, aki elragadta. De most, hogy a többiek úgy ócsárolták Pöttömpannát, végül maga is csúnyának látta, s már nem kellett neki. Mehetett a csepp teremtés, amerre akart. Fölkapta társaival együtt Pöttömpannát, leröpültek vele a fáról, s ráültették egy pitypangvirágra. Sírva fakadt pöttön amiért olyan csúf, hogy még a cserebogárnak sem kell. Pedig olyan szép volt, hogy hozzáfoghatót álmában sem láthat az ember. Olyan finom és kedves, mint egy rózsaszirom. Szegény kis pöttön egész nyáron egymaga élt a nagy-nagy erdőben. Fűszálakból ágyat font magának, s fölfüggesztette egy nagy sóska levél alá, hogy eső ne érje. Virág gyűjtögetett, az volt az étele. Tiszta harmat az itala. Így telt el a nyár, az ősz, aztán beállt a kemény hideg tél. Erröpültek a tájról a madarak, amelyek olyan szépen énekeltek pöttönpannának. Lehullottak a szírmok, a levelek. A nagy sóskalevél, amely alatt lakott, sárgult, zsugorodott, végül csak fonnyadt szára maradt meg. Pöttönpanna szörnyen fázott, mert vékony kis ruhája is leszakadt róla, s maga olyan csepp és törékeny volt, hogy biztosan megfagy, ha valahogy nem segít magán. Leesett a hó is. Egy-egy hópehely úgy zuhant rá, mintha ránk egy egész lapát havat dobnának, hiszen Pöttönpanna akkorka volt csak, mint a kis ujjam fele. Beburkolózott egy fonnyat levélbe, de bizony... Azt sem melegítette. Majd megvette szegényt az Isten hidege. Az erdő közelében egy nagy gabona föld húzódott. A gabonát persze rég learadták. Szúrós torzs meredezett csak a fagyos földön. Pöttönpanna szemében rengeteg erdő volt a tarló. Hogy reszketett szegény a hidegben, de csak ment, ment a száraz torzsok között, míg egy mezei egér házának ajtajához nem ért. A gabona szárak alatt meleg, kényelmes odúja volt a mezei jegérnek, Konyhája, meg éléskamrája tele gabonával. Szegény kis pöttönpanna megállt az ajtajában, mint egy koldus leány, és egy szem árpáért kunyerált, mert kerek két napja egy falatot sem evett. Ó, te szegényke! szánta meg a mezei egér, mert jó szívű öreg volt. Kerülj bejjebb, s ebédelj velem a jó meleg szobában. És mert a kis teremtés nagyon megtetszett neki, így folytatta. Itt maradhatsz egész télen, csak a szobámat tartsd rendben, és mesélj nekem szépeket, mert nagyon szeretem a meséket. Pöttönpanna megtette, amit a jó öreg egér kívánt, és jól ment a sora a meleg oduban. Nem sokára vendégünk érkezik, mondta egyszer a mezei egér. A szomszédom minden héten meglátogat. Ő még jobb módban él, mint én. Nagy termei vannak, és szép fekete bársony bundát visel. Ha feleségül venne, gond nélkül élhetnél, csak a szemed gyönge. Alig lát, a legszebb meséket mond el neki, amiket csak tudsz. A bársonybundás bundás szomszéd meg is látogatta őket. Pöttönpanna nem nagyon igyekezett a szomszéd kedvében járni, mert az egy kövér vakond volt. Gazdag és nagy tudományú, mondta róla a mezei jegér. Lakása legalább húszszor akkora, mint az övé, csak a napot meg a virágokat nem szívlelheti. A vakond ócsárolta is őket, mert nem látta soha. Pöttönpanna énekelt a vendégnek, elénekelte, hogy száj, száj, katica bogár! meg azt, hogy megy a barát csutorával. A vakond beleszeretett pöttönpannába a szép hangja miatt, de nem szólt semmit, mert megfontolt férfiú volt. Nem régiben hosszú folyosót túrt a földben, a maga házát meg a mezei jegerét kötötte össze vele. Megengedte a mezei jegérnek, meg pöttönpannának, hogy sétálhassanak a folyosóban, amikor kedvük tartja. De figyelmeztette őket, hogy meg ne ijedjenek a halott madártól, amelyik a folyosójában fekszik. A madár nem rég halhatott meg, biztosan a tél elején, s éppen ott feküdt eltemetve, ahol a vakonda folyosóját túrta. A bársonybundás szomszéd egy darabka korhat fát vett a fogai közé. Azzal világított, mert az fényt áraszt a sötétben, s előre ment a hosszú folyosón amikor a halott madárhoz értek, a vakon nekivetette orrát a mennyezetnek, kilökött egy göröngyöt, s a lyukon behatolt a napfény. A folyosóban egy halott fecske feküdt, szép szárnyai egészen szorosra csukva, lába, feje mélyen behúzva a tollai közé. A hideg ölhette meg. Elszorult a szíve Pannának, mert nagyon szerette a madarakat, akik olyan szépen énekeltek neki egész nyáron. A vakond csak megtaszította kurta lábával a halott fecskét, és figymálóan mondta. – Na, ez se csicserek többet! Nyomorúságos dolog fecskének születni! Hálát adok az Istennek, hogy az én gyermekeim vakondok lesznek, nem madarak! Az ilyenek egyebet se tudnak, mint csicseregni. Télen aztán éhen vesznek. Okosan mondja, nagy tudományú szomszéd, bólintott rá a mezei jegér. Mi haszna a madárnak a csicsergésből, ha beáll a tél? Éhezik és fázik, de talán ez az előkelőséghez tartozik. Pöttön Panna nem szólt semmit, de amikor azok ketten hátat fordítottak a fecskének, fölébe hajolt, s megcsókolta a madár csukott szemét. Talán éppen ez olyan szépen a nyáron, gondolta. Milyen sok gyönyörűséget szerzett nekem ez a kedves, szép madár. A vakond betömte a rést, amelyen leáradt a fény. aztán hazakísérte kísérte szomszédait. Pöttömpannának éjszaka nem jött álom a szemére. Felkelt az ágyból, és szín szálakból szép nagy takarót szőtt. Oda vitte a fecskéhez, ráborította, poha gyapottal rakta körül, s jó meleg fekhelyet készített neki a hideg földben. Isten veled, kedves madár, súgta neki. Isten veled, köszönöm, hogy olyan szépen énekeltél nyáron, amikor zöldeltek a fák, és melegen sütött le ránk a nap. Ráhajtotta a fejét a fecske mellére, de a következő pillanatban nagyon megijedt. Belülről, mintha hangos kopogást hallott volna. A fecske szíve dobogott, mind erősebben, mert a madár nem pusztult el, csak megdermett a kemény hidegben, és most a meleg újra életre keltette. Ősszel vándorútra kelnek a fecskék, meleg országokba repülnek. S ha valamelyik elmarad a társaitól, vagy későn kell útra, az megdermed a hidegben, és lezuhan, aztán beszitálja a hó. Pöttönpanna úgy megijedt, hogy minden ízében reszkedett, mert a madár nagy, igen nagy volt hozzá képest, aki akkorácska volt csak, mint a kis ujjam fele. Végül mégis összeszedte a bátorságát. Még jobban körülpárnázta puha gyapottal az alélt fecskét. Még a maga fodorment a levél takaróját is odavitte, és szépen betakargatta vele a madár mozdulatlan fejét. Másnap éjszaka megint kiosont a fecskéhez. Az már felé lett, de nagyon gyönge volt. Csak egy pillanatra nyitotta ki a szemét, hogy megnézze Pannát. aki lámpás híján egy darabka korhat fával állt előtte. Köszönöm a jóságodat, kedves szép leánykám, szólált meg a fecske gyönge hangon. Olyan jól felmelegítettél, nem sokára erőre kapok, és fölröpülhetek a melegre, a napfényes égre. Jaj, most hideg van ám odafönn, mondta Pöttönpanna. Erősen fagy, és havazik. Maradj csak ebben a meleg odóban, majd én gondodat viselem. Virágszirom csészében inni adott a fecskének, s az elmondta neki, hogy egy tüskebokor ága sebezte meg az egyik szárnyát. Azért nem tudott útra kelni a társaival, akik réges-rég elröpültek meleg országokba. Megpróbált utánok szállni, de nem bírta a szárnya. Lezuhant a földre. Hogy hogyan került a föld alatti odóba, arra nem emlékszik. Ott húzta ki a telet a fecske a meleg odúban. Pöttönpanna ápolgatta, gondját viselte, s nagyon szeretgette. Nem tudott erről sem a mezei egér, sem a vakond. Jobb is, mert ők nem szenvedhették a fecskék népét. Amikor beköszöntött a tavasz, és a nap átmelegítette a földet, a fecske Isten hozzádott mondott Pöttönpannának – s az megnyitotta a rést, amit a vakond vágott a fény felé. Beragyogott a nap a föld alatti odóba. A fecske megkérdezte pöttönpannát, nem akar-e a hátára ülni, és útra kelni vele messze-messze zöld erdőkbe. De pöttönpanna tudta, hogy az öreg mezei igen zokon venné, ha elhagyná. Nem mehetek, mondta szomorúan. Hát akkor, Isten veled, kedves szép leánykám! Csivitelte a fecske, és kiröpült a napfényes ég alá. Pöttönpanna sokáig nézett utána, s a könnyei is kicsordultak, mert a fecske nagyon a szívéhez nőtt. Csivit, csivit! Kiáltott búcsút a madár, s elröpült a zöld erdők felé. Pöttönpannának szomorúan folyt az élete a mezei odujában. Nem mehetett fel a föld színére, ahol melegen sütött a nap. Az odú fölött már magasan nőtt a gabona. Pöttönpannának, aki akkorácska volt csak, mint a kis fele, valóságosan rengeteg volt a vetés. Ezen a nyáron meg kell varnod a kelengyédet, mondta neki a mezei egér. Mert a bársonybundás szomszéd, az unalmas vakond Végül is megkérte Pöttönpanna kezét. Gyapjút is, vásznat is kapsz eleget, hogy illendő kelendjéd legyen, hiszen a gazdag vakond felesége leszel. Szegény kis Pöttönpanna napestig a rokkát pörgette. A mezeljegyér négy pókot fogadott föl, s ezek éjjel-nappal szőtték Pöttönpanna kelengyéjét. A vakond minden este meglátogatta őket, és mindig csak arról beszélt, hogy nyár végén majd nem süt már ilyen forróna a nap, nem égeti kőkeményre a földet, mint most. Igen, majd ha vége lesz a nyárnak, lakodalmat ül pannával. A szegény kis teremtés cseppet sem örült ennek, mert ki nem állhatta az unalmas vakondot. Napkeltekor meg napszáltakor kor, kisúrant a mezei házából, s megállt az ajtaja előtt. Néha, amikor szélborzolta a vetést, szétváltak a gabona szárak, és pöttönpanna láthatta a kék eget. Elgondolta, milyen szép lehet odafönn a napfényes földön, s egyre a kedves fecske után sóvárgott. De a fecske nem tért vissza hozzá elröpült messze-messze zöld erdőkbe. Mire ősz lett, Pöttönpanna kelengyéjének utolsó darabja is elkészült. Négy hét múlva lakodalmat ültök, mondta neki egy napon a mezei jegér. sírva fakadt, és megmondta kereken, hogy nem akar az utálatos vakont felesége lenni. Ne akaratoskodj, kiáltott rá a mezei ha makacskodol, megharaplak. Hálát az Istennek, hogy ilyen derék, szép férfiú választott magának feleségül. Külön bundája van, mint a királynak. Tele a konyhája, a kamrája. kívánhatsz -e jobbat? Elérkezett hát a lakodalom napja. A vakont beállított, hogy levigye pöttönpannát a föld mélyébe, ahová soha nem ér a napsugár, mert azt a vakond nem szenvedhette. Elbúsult a szegény kis teremtés, hogy nem láthatja soha többé az Isten szép napját, amit a mezei házának ajtójából mégiscsak láthatott néha. Isten veled szép fényes nap, kiáltott föl a magasba. Elindult a mezei házából a szúrós torzserdőben, mert a gabonát már learadták. Útjában megölelt egy kis piros virágot, amely előtte hajladozott. Isten veled, piros virág, ha erre röpül egyszer az én kedves fecském, mondd meg neki, hogy tiszteltetem. Csivit, csivit, hangzott egyszer csak a magasból. Fölnézett, hát az ő fecskéje tért vissza. Megörült a kedves madár, amikor kis gondozóját megpillantotta anna elmondta neki, hogy szíve ellenére feleségül kell mennie az utálatos vakonthoz. Vele kell laknia mélyen a föld alatt, ahonnan soha többé nem láthatja a szép napot. Elmondta, aztán sírva fakadt nagy bánatában. Hamarosan, itt a kemény tél, mondta a fecske. Elröpülök messze földre, meleg országokba. Velem jönnéle. A hátamra veszlek, közd magad az öveddel jó erősen a hátamra, s erröpíterek az utálatos vakon erről erröpíterek hegyeken túrra, meleg országokba, ahol örökké nyár van, és még szebben süt a nap, ahol még gyönyörűbb virágok nyílnak, mint itt. Gyere velem, te kedves kis teremtés! Neked köszönhetem az életemet. Te mentettél meg, amikor dermedtem feküdtem a hideg földben. Veled megyek, mondta Pöttönpanna. Fölült a fecske hátára, övével odakötötte magát a fecske legerősebbik tollához. Repült a fecske, erdőkön túl, tengereken is túl, örök hóborította magas hegyek fölött. Pöttön panna fázott a magasban, de segített magán. Bebújt a fecske meleg tollai közé, csak a fejecskéjét dugta ki, hogy lássa a magasból a gyönyörű földet. Végül, nagy sokára, megérkeztek a meleg országba. Sokkal fényesebben tündöklött a nap, mint nálunk. Kétszer olyan magas volt az ég. A vadon termett a pompás kék, meg fehér szőlő, a narancs, a citrom. Mirtusz meg Fodormenta illatozott, s az utakon gyönyörű gyermekek játszadoztak, tarka pillangókat kergettek. De a fecske még itt sem szállt le. Tovább suhant pöttönpannával, s alattuk egyre szebb lett a vidék. Dúsan zöldellő fák alatt, kéken csillogó tópartján egy régi kastély állott. Fehér márványfalai szinte világítottak magas oszlopaira szőlővenyige kapaszkodott, s az ormán fecskék fészkeltek. Itt volt Pöttöm Panna fecskéjének a fészke is. – Ez a házam! – mutatta a fecske. – Te meg válasz ki magadnak egy szép kis virágot odalenn. Én majd beleültetlek a kejhébe, s ott lakhatol kedvedre, szebb házat nem is kívánhatsz magadnak azt választom, azt a szépet, kiáltotta a pöttönpanna. Egy három felé törött, szép fehér márványoszlop feküdt ott. Körülötte nyíltak a legpompásabb fehér virágok. A fecske leröpítette pöttönpannát, és ráültette a legszebbik fehér virág széles szirmára. Most ámult még csak a csepp teremtés. A fehér virág egy ifjú ült, Éppen olyan csepp, mint ő maga, csak fehér és áttetsző, mintha üvegből volna. A fején gyönyörű kis aranykorona, vállán tiszta fehér szárnyacskák. A fehér virágok tündére volt. Minden virágban lakik egy tündéri fiú vagy egy tündérleány, de ez a virág tündére királya volt. Ó, de gyönyörű, súgta Pöttönpanna, álmélkodva a fecskének. A kis tündérkirály nagyon megijedt a fecskétől, mert az hozzá képest valóságos óriás madár volt. De amikor Pöttönpannát megpillantotta, elszállt az ijedelme, és örömköltözött a szívébe. Levette szépséges aranykoronáját, Pöttönpanna fejére illesztette, megkérdezte tőle, hogy hívják, s akar -e a felesége, a virágtündérek királynéja lenni. Bizony, ez már más kérő volt, mint a fertelmes béka fiú, meg a fekete bársonybundás vakond. Pöttönpanna nem sokáig gondolkozott. Igen, mondott a kis tündér királynak. Kitárultak a virágok kejhelyi. Minden virágból egy-egy tündér lebbent ki. Olyan szépek, hogy öröm volt rájuk nézni. Elhalmozták Pöttömpannát ajándékokkal. A legszebb ajándék egy pár fehér szárnyocska volt, amit nyomban fel is kötöttek Pöttönpanna vállára. És most már ő is röpködhetett tündérnépével virágról virágra. Nagy volt az öröm, a vígasság. A fecske fönnült a fészkében, és olyan szépen énekelt nekik, ahogy csak telt tőle. Örült Pöttönpanna boldogságának. De szomorú is volt egy kicsit, mert nagyon szerette a kis teremtést, és a legszívesebben sohasem vált volna el tőle. – Nem illik hozzád a neved? – mondta a tündérkirály kicsi mátkájának. – Pöttönpanna csúnya név, te pedig olyan szép vagy. Tündérpanna legyen a neved ezentúl. Isten veled! Isten veled! – csicserget búcsút a fecske, s útra kelt a meleg országból. Messze, messze Dániába. Ott volt a másik fészke, egy ablak fölött. A mesélő ember ablaka fölött. Ő csicséregte el a mesélő embernek ezt a történetet. Így tudhattuk meg mi is. Örömteli olvasás. Varázsbetű. www.varázsbetű.hu